és a mai videóban egy ilyet, meg egy ilyet fogunk kinyitni, de most csak egyet. És itt vagyok a szabadba, és most így fogom kinyitni a szabadba ezeket. Szóval nyissuk is az elsőt. Az első, az ez. A második, az ez. A harmadik, az egy punk. A negyedik, egy ilyen. A következő egy ilyen. A következő egy ilyen. És az utolsó előtti az egy ilyen. Ez azt hiszem legendary, és egy speciális. Ez egy speciális. Most nyissuk ki ezt. Nem nézek bele. Nézzük. Első az ez a múmia. Második egy asztronauta, és ez. A kettőt már sokszor nyitottuk. De most jöjjön a figura. Egy ilyen. No, egy dino. Ez egy dino. Itt vannak azok, amiket nyitottunk. Tök sok. Nekem tetszik. A dino az tök jó. És akkor elköszönök. Ebben a videóban ennyi elég is lesz. Sziasztok, én Dani voltam. Iratkozzatok fel erre a vlog csatornámra, és iratkozzatok fel majd a sima nagy csatornámra, a Megmon _ Danira. És akkor sziasztok!